Ciao srácok! A hétre egy olyan fegyvert hoztam nektek, amely véleményem szerint nagyobb figyelmet érdemelne. Nem is kifejezetten a fegyver maga, vagy a replika típusáról szólnék, hanem magáról a gyártóról. Egy olyan helyet foglal le az Airsoft piacon, amely megfizethető replikákat készít, mégis ezért az árért egy nagyon jó minőséget kapsz, szóval rendkívül jó árérték arányú gyártóról van szó, ez pedig nem más, mint a Spetsna Arms. Eleinte én is kicsit idegenkedtem a márkától, de be kell valljam, engem eléggé meggyőzött. Többször kapok olyan kérdéseket tőletek, srácok, hogy mi az a kezdő fegyver, amit javasolnék. Na hát ez például egy ilyen lenne, ez a Spetsna. A márka nem régóta, pontosan 2014 óta van jelen a piacon. Főként Európán belül lett ismertebb, mivel egy jó alapnak mondható haladó airsoftosoknak is, és nagyon jó kezdés az újak számára az Airsoft világában. Mégsem kell érte vámot fizetned, mert Európán belül több disztribútora is van. A Spetsna főként M4 szériákat gyárt. Ezeket 3 csoportba tehetjük: Basic, Advanced és V, mint virtuális stílusú, testtel ellátott replikák. A csoportok között főleg a külső specifikus részek vannak, amik eltérőek. A belső kevésbé tér el. A Basic az alap M4 variánsokat jelöli, kicsit speckóbb kinézetű az Advanced, de igazából nagy eltérés nincsen közöttük. Én egy alaptípust hoztam nektek, az M4A1-et. Először ránézve a dobozra nem igazán nyerte el a tetszésemet, hiszen ha megnézed, ez egy sima kartondoboz, rajta egy Spetsna matricával, nem igazán tudtam, hogy hova tegyem, de aztán megértettem a Spetsnának a filozófiáját. Nem költenek felesleges marketing cuccokra, arra, hogy csili-vili dobozban kapd meg a fegyveredet, mert ugyan első benyomás a legjobban a doboz nyújt, de az erre nem kiadott pluszköltségek és a dobozon belül a fegyverben vannak beletolva. A matricán egyébként megtaláljuk az Enter and Convert szlogent, ami arra utal, hogy a replikánk az egy gyors rugócserés. És hát megtaláljuk még magának a Spetsnának a logóját. Nézzük, mit is kapunk a dobozban. Az elmaradhatatlan leírás. Figyelmeztetés, hogy ne lőd ki a szomszédnak a szemét, vagy a macskájának a szemét. Egy lőlap, ami rajta van az, hogy hány FPS lőtte a fegyverünk. 425,6, 420, 422, tehát picikét magasabb a MASZ által megengedett teljesítménynél, de nem baj, mert hogy kapunk egy cserélhető rugót is, amiről nem derül ki, hogy mekkora, mert nincs rajta a csomagolásán. De ha jól tudom, benne egy M120-as van, ez pedig egy M90-es. Kapunk egy gyári töltőt, gyári aksit, BB és egy nyakbalkasztó. Komoly. Most beszéltem arról, hogy nem költenek felesleges marketing cuccokra. Nem, ez nem is felesleges, várjál, eszembe jutott. Ez Horde szín, kérlek szépen! Emellett megtaláljuk a high cap tárunkat, alatta sorolátét, vagy jobb helyeken MKH kártya, és magát a fegyverünket Dualtone változatban. Nézzük kívülről. Először kezdjük az elején. Van egy szokásos 14 mm-es CC rémlettel ellátott lángrejtő, egy részes, tehát nem rövidíthető külső csövünk, ami elég jó. Kicsit ilyen matt a felülete, ez nekem egyébként nagyon tetszik. Van egy műanyag előagyunk, ami jó, erős műanyagból van. Ahogy nézem, talán egy picikét, nem tudom ott mennyire látszik, színben van egy kicsi árnyalatbeli eltérés a tus, illetve az előagy között. A tus meg a markolat része az ugyanolyan, viszont egy picikét az előagy más színű. Ez valószínűleg azért, mert másféle műanyagból készül. Nézzük a fémtestünket.
festése az nagyon jó, nézzük fényben is. Felső receiver és az alsó receiver nem nagyon tér el. Talán egy picikét a felső mattabb, de igazából nem számottevő. Aztán van a Magbellen egy nagyon jól sikerült a Marine logó, marking, és a túloldalon pedig Spetsna Arms Industries marking. Ezek elég jól sikerültek, nincsenek elforva. Van továbbá egy egykezes tűzváltónk, aminek nagyon finom kattanása van, ez nagyon tetszik. Nem lötyög, határozott mozdulattal kell elfordítani, tehát nekem ez nagyon tetszik. Aztán, mutatom felétek is, van egy funkcióval ellátott bolt catching. Végre, tehát hogy nem lifeg, mint más M4-eken, hanem van funkciója. Lényege igazából az, hogy amikor hátrahúzod, vagy lenyitod a dust covert, és állítani akarod a hopápot, és miután beállítottad, utána gyakorlatilag a reteszt vissza tudod vele zárni. Úgyhogy ez nekem nagyon tetszik. Ha egyébként ki akarod venni a bolt catch funkciót, akkor azt tök könnyen meg tudod tenni, nem kell a gearboxban mókolni hozzá. Ez is egy pluszpont. Hogyha valakinek ez annyira nem tetszik, akkor ezt ki is lehet szedni. Van egy hátsó irányzékkal ellátott hordfogantyúnk, amit egyébként könnyen le is tudunk szedni két kis csavar segítségével, és a helyére más optikát tudunk tenni a rélre. A tus az 5 pozícióban állítható, ez egyébként jelölve is van nekünk. Picikét lötyög, kotyog, de ez könnyen olvasolható. Nem mutatom, hogy én mit szoktam csinálni. Le kell szedni a tust. És ide a tuscsőnek a végére kell ragasztani egy tépőzárat, annak is a puha oldalát, és gyakorlatilag tök jól meg lehet oldani ezt a lötyögését a tusnak, és így még le se kell cserélned, ha ez téged zavar. Elől van egy hagyományos szíjakasztónk, míg a hátsó csatlakozási pont QD szíjjal használható. Említettem nektek ezt az Enter and Convert rendszert. Ennél egy picikét újabb már a SAEC rendszer, vagy SAEC, amihez még csavarhúzó sem kell ahhoz, hogy kicseréld benne a rugót. Többször kerültem már én is olyan helyzetben, hogy olyan pályára akartam menni, ahol alacsonyabb volt az FPS korlátozás, mint az én fegyverem teljesítménye, és csak ezért nem akartam megbontani a szuperül összerakott gearboxot, ezért egy hatalmas pluszpont a Spetsna mellett. Az újabb SAEC rendszer igazán egyedi, innovatív cucc, annál igazából csak le kell tekerni ezt a részt, el kell tekerni oldalra a hátsó tuscsövet, és az alatta lévő spring guide-ot pedig csak simán kitekered, beteszed az új rugót, kiteszed először a végét, beteszed az újat, és vissza az egészet. Na most ez az Enter and Convert dolog is jobb, mint a semmi, bár én ezért gyorsnak nem nevezném, de nem nehéz egyáltalán. Annyi, hogy a gearboxot nem kell hozzá megbontanod, viszont hozzá kell férned a gearboxhoz, tehát a testet teljesen le kell róla fejteni, a motort ki kell szedni, a pisztolymarkolatot le kell róla szedni, tehát azt azért nem tudod a játék előtti menetben megcsinálni, azt előtte lévő este ajánlatos megcsinálni, de egyébként már ez egy nagyon jó dolog, úgy gondolom. Ahogy mondtam, magának a testnek a lefejtése a gearboxról nem egy túl bonyolult dolog. Pár csavar, pin és igazából már meg is van, de azért célszerű YouTube-on keresgélni pár ilyen how-to videót, találsz jó párat egyébként, hogy hogyan tudod leszedni a testet a gearboxról, vagy kiszedni a gearboxot a testből. Röviden a belsőről. Szóval nem véletlenül szerelték nekünk ezt azért gyárilag M120-as rugóval, mert hogy elbírja ez a belső. Amit javaslok azért, ha egy ilyen rugót teszel bele, akkor célszerű a
a gyári motort egy high torque, azaz gyorsabb motorra lecserélhet, hogy gyorsabban pörögjön a fegyver. Belül végig fémfogas pisztont találunk, a shimming is egész jó, a többi normál alap, de nincs vele gond. Természetesen, mint minden fegyvert, ezt is azért lehet tovább tuningolni, ezért is mondtam, hogy ez a Spetsna egy igazán jó alap erre. Árérték arányban, tehát szerintem nagyon jó fegyverek, kívül elég masszív, jól néz ki, könnyen személyre szabható, kompatibilis más gyártók külső kiegészítőivel, belül rendben van, de azért egy, ahogy mondtam, egy motorcsere idővel ajánlott. A gyorsugós cserés rendszer, hát szerintem az egy hatalmas pluszpont, főleg az SAEC rendszer, az már az, ahogy mondtam, az újabb változat, illetve hát az, hogy a funkcióval van ellátva a Bolt Catch, ez is egy hatalmas pluszpont, szóval összességében nagyon rendben lévő fegyverről van szó, pontosabban márkáról. Kezdésnek vagy tuning alapnak mindenképpen ajánlom. Ha szeretnétek megvenni ezt a fegyvert, annak pedig megadom a linkjét a Combat Zone-hoz. Ennyi volt ez a heti fegyver ajánló, remélem tetszett nektek. Továbbra is várom az ötleteket ehhez a rovathoz egyébként. És ha tetszett, akkor pedig ne felejtsetek el nyomni egy lájkot, feliratkozást, és ha már mindez megvolt, akkor találkozunk a következő videóban. Ciao.